Köszöntöm nézőinket innen az Ajkai Sportcsarnok, Ajkai Kézilabda Csarnok elől, ahol július 19 és 21 között rendezték meg a Magyar Országos Blitz és Rapid Bajnokságot, ami nemzetközi verseny is volt egyben, számos külföldi résztvevővel. Körülbelül 20 vagy annál van, mert több ország zászlaja alatt érkeztek résztvevők. Sokan nem a saját szülőhazájukat diktálták be a jelentkezéskor, hanem más országot különböző okokból kifolyólag. Itt volt elég, ha példaként csak Sanans Jugirovot említem, az egyik legjobb ajkai versenyzőt, aki igazából kalmük orosz származású, de tavaly óta már a Sentimento Ajka BSK csapatát erősíti, nem is akármilyen szinten, hiszen a csapatnak az ő segítségével sikerült az idei bajnokságban a második helyen végeznie. A megnyitóra pénteken délután került sor, előtte dr. Csaba Árpádot a verseny névadójának fiát kértük mikrofonunk elé. Először is a verseny sorozat kezdetére voltunk kíváncsiak. Hát apa nagyon szerette a sakkot, meg nagyon szerette Ajkát, és Ajkán is nagyon szerették, mind a tanítványai, mind pedig a városban a munkáját elismerték. És amikor sajnálatos módon 16. januárjában elhalálozott, akkor úgy mindenki részéről felmerült adnak, hogy kellene egy versenyt szerveznünk. És akkor nyilvánvalóan ez a legalulról kezdtük el a szervezést, a legegyszerűbb keretek között. Az első évben 71-2 versenyző volt a versenyen, aztán folyamatosan fejlődött. Akkor még csak Rapid bajnokság volt? Akkor még csak, Rapid verseny volt, rapid verseny. És a harmadik lett a Rapid Magyar Bajnokság, tehát a harmadiktól kezdődően mindig már tehát Magyar Bajnokság. Tehát a Sakszövetség is elismerte ennek a rangját. Igen, mert hogy a verseny kinőtte magát nagyon hamar, nagyon népszerű lett. Egyrészt azért, mert nagyon jó körülményeket tudtunk a játékosoknak nyújtani. Látták, hogy Ajkán szeretik a sakkot, látják, hogy örömmel fogadunk mindenkit, akár amatőr játékos, akár profi, mindenkinek a lehető legjobbat igyekszünk biztosítani. És ezt értékelik minden évben, rengeteg visszajáró van. Van, aki mind a 9 versenyen indult, nem mulasztott egyet sem el, tehát hogy sikeres versenysorozatról beszélünk. Mit gondol most egy kitérő kérdés, hogy a bányászatnak van-e köze a sakkozáshoz? Mert én úgy gondolom, hogy egy jó szellemi sport kiváló kiegészítő egy nehéz fizikai munkának. Így van, meg régen a bányászok, akik, ugye ma már nincsen bányászat, de régen akik voltak, édesapámtól hallottam, hogy azért intelligens emberek voltak többnyire, és szerették a sakkot, olvastak, könyvtárba jártak. Tehát, hogy az, hogy fizikai munkát végeztek, az egyáltalán nem azt jelentette, hogy nem voltak műveltek. Ez egy művelt ember sportjának induló játék volt, mai napig is az. És nagyon sok bányász volt, aki sakkozott, nem csak itt Ajkán, hanem máshol az országban, és Ajkán nem véletlenül tudott létrejönni egy egyesület, amelyik eljutott a legmagasabb osztályig. Az ilyen versenyeknek a rangja hogyan emelkedik? Tehát milyen csatornákon jutnak el mondjuk külföldre is az erről szóló hírek és eredmények, és mi adja a vonzerejét ezáltal? Hát a verseny az külföldre két módon jut el. Az egyik az, hogy mi közvetítünk kifele egy anyagot, egy promóciós anyagot egyrésztről, másrésztről pedig megjelennek azok a fórumok, akik már felfigyelnek erre a versenyre, a résztvevők erősségére, tehát rangja van már a versenynek. Másrésztről meg adják tovább a versenynek a jó hírét, Ajkának a jó hírét, és nem külföldiek között is számtalan visszatérőnk van, meg olyanok, akik hozzák a legközelebbi barátjukat, a másik sakkozót, és ez tényleg növekszik a létszám folyamatosan. Az idei versenynek az a szerencséje, hogy egy időben rendeznek Budapesten, és majdnem egy időben olimpiát, sakkolimpiát. Ez érződik-e a nevezéseken mondjuk? Sok embernél hallottuk az olimpiával, a Magyarországra, hogy kíváncsiak, az a sakkolimpia itt lesz, eljönnének az olimpiát megnézni, és akkor úgy tekintenek erre is, hogy akkor mint, nem is az olimpiára jönnek, de hogy Magyarország ott csinál meg egy sakkversenyt, így nézik meg. A tavalyi győztes eljött most a Rapid versenyre? Igen, itt van, sikerült elhívnunk Szidlert, örömmel jött, tavaly megígérte, hogy eljön, meg is tartotta a szavát, itt van. És a többi top versenyző, akiket láthattunk mondjuk a verseny honlapján. Igen, sikerült nagyon erős mezőnyt idén is létrehozni. Jó részt 2700-as élőpontszám. Igen, körül, igen. Vagy fölött vannak. Fölött is vannak többen, így van. A tavalyi versenyhez képest a úgymond top játékosok köré az kicserélődött, egy-egy embert leszámítva, de nagyon jó nevek vannak itt, nagyon híresek, és Európa szerte, sőt, világ különböző országaiból érkeztek, tehát itt vannak Angliából, Spanyolországból. Vietnámból. Vietnám, nem, Egyiptomból. Indiából. Egyiptomból is van, itt van. Igen. A legjobb sakkozó a képét, top
50-es játékos. Ő is itt van. Mire számít ezen a forduló, mondjuk nem csak a blitz, a mai nap az egy nagyon izgalmas lesz. Mi lesz az érdekessége? Hát a rövidsége is. Hát ez igaz, hogy ez egy látványos sport. Adrenalin bomba. És ez látványos lesz. Tehát, hogy aki igazából a sakkot nem is annyira ismeri, meg nem látja át annyira a lépéseket, azoknak is a ritmus, ahogy gyorsaság át fogják venni, és ők is ugyanúgy le tudják izgulni a mérkőzést, mint az, aki éppen benne van. És holnap? Holnap a rapid az is egy gyorsabb fajta, de azért ott több gondolkodási idő van. Középtáv. Igen, az egy közepes hosszúságú. Holnap azért kényelmesebb lesz, az kétnapos verseny a rapid, ami lesz. De ott is ugye ott többen is leszünk valamennyivel, 20-szal többen jönnek, mint erre. Izgalmasnak ígérkezik az is. Több esélyes, tehát nem lehetne megmondani, ki az a három játékos, 10-15-ön belül kéne lehetne csak eltalálni szerintem a győztest. A megnyitón dr. Csaba Árpád köszöntötte a népes 300 főt meghaladó nemzetközi mezőnyt, és örömét fejezte ki a minden eddiginél nagyobb létszámú résztvevő okán. Külön megköszönte a helyszín biztosítását a Sportváros Nonprofit Kft. Ügyvezető igazgatójának, akinek a verseny megnyitásának jogát is átadta. Engedje meg, hogy megkérjem ügyvezető urat, hogy köszöntse és nyissa meg a versenyt. Köszönöm szépen. Sok szeretettel köszöntök mindenkit. Hát sok mindent látott már ez a sportcsarnok. Ilyet, ami most történik itt, ilyet még éppen nem látott. A 9. Csaba Árpád emlékversenynek nagy szeretettel adunk otthont. Ugye tavaly talán a nem olyan régen elkészült kosárcsarnokban volt, előtte években a Városi Művelődési Központ adott otthon ennek a versenynek, és hát most első alkalommal szerettük volna, hogy itt a sportcsarnokban legyen ez a verseny. Csomó jó oka volt ennek, az egyik, hogy legalább ki tudjuk próbálni a légtechnikánkat, hogy működik-e nyáron 40 fokban is, és tudunk-e itt kellemes 25 fokot csinálni. De ami nekünk nagyon fontos, hogy amit bizonyára a sakkban járatosabbak nagyon jól tudnak, hogy Gáborék vezetésével a városban nagyon komoly sakkélet folyik, nagyon jól szerepelnek a csapataink a bajnokságokban, és nyilván ennek okán és kapcsán is szeretnénk minél több nagy sakkversenyt rendezni. Én nagyon sok sikert kívánok mindenkinek előre is, érezzék jól magukat, vigyék jó hírünket országban, világban, hogy Ajka egy sportos város, és ebbe beletartozik a sakk is. A Magyar Sakkszövetséget a versenyen Sipos István, a szövetség főtitkára képviselte. Ő ugyancsak elismerően szólt az ajkai sakkéletről, az itt folyó munkáról, és nem különben a 9. alkalommal megrendezett emlékversenyről, ami ma már hivatalosan nemzeti bajnokságnak számít, amit nem csak erkölcsiek támogat már a szövetség. Ebben az évben pedig egy fontos felkészülési állomás a Budapesten szeptemberben megrendezendő 45. sakkolimpiának is. Az egyik legfontosabb versenye ez a versenynaptárnak, és az egyik legkiemeltebb versenye a magyar sakkozásnak, hiszen hasonló mezőny, hasonló nemzetközi szintű játékosok, kimondhatni világsztárok vesznek részt a versenyen már évek óta. Ez mindenképpen Csaba Árpád úrnak az erénye, hogy ezt a versenyt elkezdte édesapja emlékének, és gyakorlatilag egy ilyen óriási versenysorozattá nőtt ki. Külön öröm számunkra, hogy idén ez egyben magyar rapid és blitz országos bajnokság is, és hogy jelentős mértékben tudtuk támogatni, hiszen egy ilyen versenynek azért óriási költségei vannak. Azt gondolom, hogy a sakkszövetségnek alapvetően feladata és kötelessége az, hogy ezeket a versenyeket megpróbálja a helyzetéhez képest maximálisan támogatni. Idén nyilván egy olimpiai évünk van, úgyhogy kiemelten szerettük volna ezt a versenyt támogatni, hiszen gyakorlatilag ez egy olimpiai felkészülésnek is elbír, főleg a rapid szakasz gyakorlatilag, hiszen ez már egy félkomoly felkészülésnek vehető, és hát gyakorlatilag ilyen játékosokkal egyéb magyar openeken nem találkozhatnak a válogatott játékosok. Úgyhogy nagyon örülünk annak, hogy ez a verseny újra megvalósult, és nagyon reméljük, hogy nagyon sokáig fog ez a verseny sorozat tartani. A blitz és a rapid versenyforma nem pont ugyanaz, mint amit egy olimpián például fognak játszani. Mennyire szolgál ez a felkészülést? Ez felgyorsítja a gondolkodást, a koncentráló képességet? Milyen skillt erősít a játékosokban? Nagyon jó kérdés. Alapvetőleg nyilván a blitz az, ami a legtávolabb áll a klasszikustól, tehát a rövid parti, viszont még ez is szolgálhat pozitívumokkal a felkészülésnek, hiszen egy ilyen partiban gyakorlatilag az ösztönösséget tudja gyakorolni a játékos, esetlegesen azt
zavarban, hogy hogyan játszom, hogy az időzavarban klasszikus parti kialakulnak, ott hogyan kezelje a nyomást, hogyan kezelje azt a helyzetet, hogyha esetleg a csapatpont azon múlik, hogy egy időzavaros állás hogy kezel. Erre ez egy kiváló lehetőség. A Rapid pedig az már ugye egy kicsit hosszabb, ott azt gondolom, hogy van lehetőség a játékosoknak megnyitásokat tesztelni, hiszen egy ilyen versenyen gyakorlatilag azért tökéletes platform arra, hogy esetleg olyan megnyitásokat teszteljenek, amit mondjuk úgy új repertoár, tehát most kezdenek el játszani, vagy akár a saját új változatokat itt is előhozhatják, vagy már a meglévőket gyakorolhatják. Szóval azt gondolom, mindenki megtalálja a módját annak, hogy előnye legyen a felkészülésének, és önmagában az, hogy erős játékosokkal játszhatnak, ez bármilyen idő fajtáról beszélünk, ez mindig egy felkészülésnek számít, hiszen gyakorlatilag olyan játékosokkal kerülhetnek szembe, akikkel másképp nem. Mennyire jelenti egy verseny rangját, hogy milyen kisugárzással mondjuk a világra ment ide? Ha jól tudom, több mint 20 országból érkeztek most versenyzők. Imádni, ez nyilván egy komoly mértékegység annak, hogy milyen szintű a verseny, milyen nívós a verseny. Önmagában az, hogy nemzetközi szintű és sok külföldi játékos évről évre eljön ide, az mutatja, hogy kiváló versenyről van szó, hiszen egyébként nem jönnének el. Tehát nem csak azt gondolom, hogy nem csak a magas pénzdíjak a vonzók, hanem a mezőny, az atmoszféra, a kondíció kiválóak. Csaba Árpád úr minden évben ugye kiváló kondíciók is várja a versenyzőket. Tehát az egész atmoszféra is, azt gondolom, hogy Alkának is ebben természetesen szerepe van, hiszen egy nagyon élhető, tisztes, szép kisvárosról beszélünk, ahol én is nagyon jól éreztem magamban a pár eltöltött napban. Gyakorolnak-e vonzerőt mondjuk a pénzdíjak is bizonyos típusú versenyzőkre? Hát azt gondolom, hogy professzionális sakkozóknál feltétlenül, így van, ez nyilván egy komoly faktor, és ennek a megteremtése viszont nagyon-nagyon komoly munkával jár, és szponzoráció nélkül szinte lehetetlen is, úgyhogy ezért is ez egy abszolút kiemelt verseny, és azt gondolom, hogy fontos faktor, de nem minden. Az első napon a Blitz versenyen 232-en ültek táblákhoz, köztük több nemzetközileg is kiemelkedő versenyző, mint például a tavalyi győztes Péter Swidler, vagy a hazaiak kedvence Gál Zsóka, a Sentimento Ajka BSK versenyzője, akinek nem igazán ez a játékforma az erőssége, de minden versenyen igyekszik elindulni, ami az olimpiára való felkészülését szolgálja. Ezen a délutánon 13 fordulóban svájci rendszerben mérték össze tudásukat a játékosok. A rendelkezésükre álló játékidő 2x3 perc volt, lépésenként 2 másodperc ráadással. Két forduló között tudtuk megkérdezni a tavalyi győztest, hogy mennyit készült a mai versenyre. Ő elmondta, hogy semennyit, csak a szokásos edzés adagját teljesítette. Bár tavaly nyert ezen a versenyen, ha ez nem sikerül is az idén, ő nagyszerűen érzi már is magát. Nem úgy, mint az ezúttal spanyol színekben induló Alexej Sirov, aki egy fárasztó vonatozás után az utolsó pillanatban érkezett Ajkára, és ezért elhárította a mi közeledésünket is. A szervezők vendégszeretetére jellemző azonban, hogy késése miatt gyorsan újraírták a párosításokat, ami okozott ugyan némi csúszást a kezdésben, de így nem volt akadály az ő indulásának sem. Végeredményben az abszolút győztes, így a legjobb férfi sakkozó a magyar országos blitz versenyben is, Szanasz Jugirov lett a Sentimento Ajka BSK versenyzője. A nyílt versenyben őt követte Pavel Eljanov ukrán, Jergus Pjehát szlovák sakkozó, aki ugyancsak a Sentimento Ajka BSK színeiben indult. A tavalyi győztes Péter Swidler, aki a Nemzetközi Sakkszövetség játékosaként vett részt a versenyben, negyedik lett. A nőknél Kotenasvili Bella, georgiai, Terve Julianna magyar és Chang Tan Trang magyar sorrend alakult ki. A nyílt magyar blitz bajnokság győztese Szyugirov Szanan, második Erdős Viktor, harmadik Kántor Gergely, a negyedik és ötödik helyet az ajkai Bánusz Tamás és Jakab Attila érdemelte ki, hatodikként végzett Pribelszki Bence. A nyílt magyar női blitz bajnokság dobogós helyzetje Terve Julianna, Chang Tan Trang és Lakos Nikoletta lettek. Másnap délelőtt szombaton kezdődött a nemzetközi, azaz nyílt és egyben a magyar Rapid bajnokság. Az induló csapat részben lecserélődött, de a mezőny így is 201 sakkozót számlált. A vendéglátó sportegyesület vezetője bizakodásra nézett a második napon kezdődő nyílt Rapid verseny elé. Hangulatát nyilván megalapozta, hogy az előző napon a FIDE Blitz élő 2000 alatti pontszámú játékosainak kategóriájában a legjobb ajkai lett. Gratulálok a tegnapi eredményéhez. És mi a benyomás eddig a versenyről? Ugye a Blitz zajlott a tegnap, és most kezdik a Rapid bajnokság. Hozta megfelelő formát? Itt elég nagy nevek megjelentek. Hát nagyon sok nagymester és nemzetközi mester van valóban. Nagyon örülünk neki, hogy ilyen népes csapat összejött. 230 lány induló volt a Blitz versenyen. 21, most számoltam meg éppen az előbb, 21 országból jöttek. Ausztráliából,
Izraelből, Spanyolországból, és hát a közeli országokból nyilván, de a volt Szovjetunió köztársaságaiból is egy-két erről. Akkor egyre ismertebb nemzetközileg ez a verseny, ugye úgy mondhatjuk? Igen, igen, hát most már talán 5. éve országos bajnokság, és mindig hívunk külföldieket, de most idén pedig eleve úgy hirdettük meg, hogy egy open, egy nyílt bajnokság, ahol bárki indulhat gyakorlatilag. Tegnap ugye egy ajkai versenyző nyert, nem meglepetésre, mert eléggé erős. Nem, ő nagyon jó sakkozó. Azt nem tudtam, hogy ezt a villámversenyt is ennyire jó, ennyire magas szinten űzi. A bajnokságban az első táblásunk volt Sanan Shugirov. Ő most már magyar zászló alatt sakkozik, és részt fog venni egyébként az olimpián, az első csapatunkban, az olimpiai első csapatban. Most ez a blitz, ez egy elég különleges formája a sakkozásnak, nem mindenkinek testhez áll. Ugye lehet, hogy egészen nagy nevek nem teljesítenek jól. Abszolút nem, én megmondom, a saját példámat mondom, tegnap teljesen meglepett az, hogy 3 perc játékidőt kaptunk csak. Én blitzbe a legrosszabb esetben is legalább 5 perces partikat szoktam vívni, úgyhogy itt az első forduló után gondolkoztam, hogy ki is szállok, mert ez nem az én műfajom abszolút. De hozzá lehet szokni. Kap az ember 2 másodpercet minden lépés után bónuszként. Van, akik nagyon tudnak ezzel gazdálkodni. Én egyszer-kétszer leestem, nem ment annyira jól, de hát vannak ennek olyan űzői, akik egyébként lehet, hogy egy másik játékidejű partiban nem tudnak ilyen jól játszani, de ezt annyira begyakorolják, hogy szinte verhetetlenek. Mit vár a mai naptól? Milyen versenyzést? Vagy esetleg győztese van tippje? Én azt gondolom, hogy a legnagyobb esélyes idén is a tavalyi győztes Seedler lesz. Ő az értékszám alapján kiemelkedik a mezőnyből, meg szerintem a tudás alapján is. De nagyon sokan vannak azért olyanok, akik meglepetik. Tehát sok helyről jöttek nagymesterek, nem tudom, 20-30 nagymester van itt. Azok közül... Bármi lehet. Bármi lehet gyakorlatilag, igen. Ugye Seedler nem nemzeti színekben versenysz, ha jól láttam a listán, hanem igen, ő ugye orosz indítatásánál fogva, de a Nemzetközi Sakkszövetségtől, a FIDE-től kaptak egy olyan lehetőséget, és ezt az egész sakkvilág elfogadta, hogy úgynevezett FIDE zászló alatt indulhatnak. És azt mondta nekem tegnap... Tehát a szankciók rájuk nem vonatkoznak. Emiatt az olimpián sem indul. Igen, különböző korlátozások vannak, hogy ki mikor folyamodott ehhez a lehetőséghez, hogy a FIDE zászló alatt versenyezhessen. Aki időbe kapcsolt, azok most az utóbbi időben már mindenhol játszhatnak, én úgy tudom. Engedjék meg, hogy köszönetet mondjak itt azoknak, akik létrehozták, ebben az esetben ezt a versenyt, és azt kell, hogy mondjam, hogy úgy gondolom, hogy ez méltó megemlékezés Csaba Árpádról, arról a Csaba Árpádról, akire igen büszke vagyok, kiváló ember volt, jelenében kiváló sportember volt, és kiváló apa volt, aki nagyon szerette a családját, és szerette a sportot itt Ajkán. A gyerekek nevelésével foglalkozott, őket tanította sakra, és egyre sikeresebb lett, kiváló edzővé vált, kiváló mesteré vált, és én azt gondolom, hogy ez a verseny méltó, hogy ő róla is megemlékezzünk. A városa is hosszú megemlékezett róla, és ismert azt a munkát, amit hozzunk. Éveken keresztül végzett itt Ajkán, és ajkai életműködési adott. Én azt gondolom, hogy méltóak azok az ajkai versenytől, és itt úgy tudom, hogy gyermekek is vannak, felnőttek is vannak, sőt a szenior korosztályok is vannak, akik követik ezt az utat. Köszönjük ezt a Csaba Árpádnak. Köszönöm szépen, köszönjük Csaba Árpád családjának azt a támogatást, amelyet adott meg a versenynek a megrendezéséhez. Tudjuk, már pedig nem az új információ, hogy ennek a versenynek is az egyik első helyen
az ügyvédben álljunk, és merjük remélni, hogy ez a következő években is lesz. Köszönjük a főtitkárunknak, a szakszövetségnek, hogy támogatják ezt a versenyt, hogy Ajkán rendezzék meg. Ajka szeretettel várja Önöket, és reméljük, hogy volt idejük, vagy lesz idejük a következő két napban, hogy a városa megnézzék. Úgy gondoljuk, hogy egy igen zöldített, rossz szóval kifejezett város, amerre járnak minden zöld parkokat, kiemelt parkokat találnak játszóteret a gyerekeknek, és minden olyan dolgot, ami a kikapcsolást szolgálja, azt hiszem, hogy önök ezt igen remekül tudják majd használni a szabad idejükben. Hogy áll az olimpia előkészítése? Nyugodt a lelkiismerete? A lelkiismeretem nyugodt, rengeteg munkánk van vele, jól haladunk, rekordlétszámú női csapatra számítunk, majd, hogy nem, vagy akár rekordlétszámú férfi csapatra, hatalmas az érdeklődés a rendezvény iránt. Ugye a budapesti bokcsarnokban rendezzük, ahol kivételesen, mert olimpiákon általában nem így szokott lenni, egy légtérben, egy csarnokban elfér a teljes mezőny, ami közel 1700 versenyzőt jelent összesen. Durván 10-szer annyi leszek, mint itt mondjuk. Durván. De az a helyzet, hogy ez a verseny ugye azért is nagyon fontos az olimpia szempontjából is, mert ez az utolsó nagy magyarországi rendezvény az olimpia előtt, az utolsó magyar bajnokság. Itt van a válogatottainknak a java része, tehát összesen 19 olyan személy van itt, aki a válogatottainknak tagja vagy kapitánya. Megmérettetik magukat még egyszer utoljára itt a Rapid Magyar Bajnokságon Ajkán, és ráadásul, ami nagyon fontos dolog, ugye a FIDE-nek, a Nemzetközi Sakkszövetségnek ma van a 100. születésnapja. Tehát ma 100 éve alapították a FIDE-t, és a FIDE egy világrekord kísérletet írt ki, amiben ez a verseny is részese. Ez a világrekord kísérlet arról szól, Guinness világrekord kísérlet, hogy a világon egy időben, tehát egyszerre legtöbben versenysakkozó emberek. És ennek ez a verseny is része, tehát így a FIDE világrekordjának, még az elég reprezentatív része, hiszen a sakkolimpia szervező országának a magyar bajnoksága pont a FIDE születésnapján van itt, azt hiszem, hogy ez nagyon szerencsés együttállás, és hogyha ugyanilyen szerencsés csillagzat alatt tudjuk megszervezni az olimpiát is, akkor fantasztikus eseményben lesz részünk. Tegnap lezajlott a Blitz része a versenynek, milyen benyomásai vannak, hozták-e mondjuk a favoritok a látók elvárt eredményeket, illetve hát tudjuk azt, hogy nem minden úgymond világranglistán topon szereplő versenyző egyben jó blitz játékos is. Igen, valamelyes mások az erőviszonyok, de azért mégiscsak egy friss magyar válogatott, Szánán Sugirov nyerte meg. Azt hiszem, hogy némi meglepetést okozva, hiszen néhány világsztár is bujkált itt a mezőnyben. De a Swidler is itt volt, ugye? Igen, igen, ő is itt volt, és az a helyzet, hogy Szánának mondjuk elképesztő formájáról tett tanulmányozságot azzal, hogy meg tudta nyerni a blitz versenyt, meglátjuk, hogy mit csinál ma a Rapidon. Azt hiszem, hogy ez egy más történet, azért nem kell ebből következtetéseket levonni összességében. Azt lehet látni viszont, még egy olimpiára legalábbis nem kell levonnunk, azt kell látni, hogy ki van formában, ki nincs. És azt látjuk, hogy azért a magyar válogatott játékosok közül sok mindenki jól időzíti a formát, mert már kezdi a csúcsformát elérni, és két hónap múlva talán valami nagyot alakítani a sakkolimpián is. És ez érdekes történet, ez a formaidőzítés. Gondolkodtam rajta, mert mondjuk fizikai sportoknál ez egyértelmű izomfejlesztése, de nem annyira közismert, hogy egy sakkozó hogyan időzíti a formát, többet pihen, vagy más típusú játékokat játszik, vagy egyáltalán mi határozza meg, hogy felkészülési folyamat legyen az egészből? Én azt hiszem, hogy egyrészt fejben kell, meg igen, fizikailag ugyanúgy, mint a fizikai sportokat űzőknek, hiszen elég komoly hatással van a sakafizikumra, rengeteg koncentráció fogynak a versenyek alatt, az idegeiket tudni kell úgy karbantartani, hogy koncentrálni tudjanak végig. Náluk ez a legfontosabb, illetve az elméleti készülés, tehát a megnyitási repertoárjuk akkor legyen éppen nagyon aktuális, akkor tudják pontosan azt, hogy a világ ilyen mezőnyétől mire lehet számítani, amikor eljön annak az ideje, és
hát az ember agya alapvetően úgy működik, hogy felejt, tehát pontosan akkorra kell felfrissíteni az összes olyan tudást, ami elméleti és aktualizálható, amikor be kell vetniük magukat egy nagy megmérettetésen. Most mi az, ami aktualizálható? Tehát a legújabb meccseket, versenyeket kell, vagy annak anyagát végignézni? Gondolom nem a régi nagy sakkozó könyveit bújni ilyenkor. Én is azt gondolom, bár én nem vagyok profi sakkozó, tehát ezt lehet, hogy valamelyik válogatott játékostól inkább érdemes lenne megkérdezni. Én azt gondolom, hogy az aktuális partik nagyon fontosak, amiket éppen játszanak, illetve az elméleti újítások, amiket számítógépes elemzésekkel, egyebekkel lehet követni. Ismerni kell a trendeket, hogy melyik mennyit milyen változatokat játszanak legszívesebben, mik számítanak a legerősebbnek, stb. De nem én vagyok az az ember, aki erről legjobban tud nyilatkozni. Én is amatőr vagyok, már önnél sokkal amatőrebb, de nagyon visszatart, illetve ilyen negatív hatással rám, hogy jó, most megnézek egy megnyitási elméletet, kettőt, annak változatait, hármat, négyet, ötöt, és aztán holnap után nem emlékszem rá. Hogy lehet ezt gyakorlással frissíteni vagy fejleszteni? Az a helyzet, hogy egy cipőben járunk. Hát én is így vagyok, nem is vagyok komoly sakkozó. A komoly sakkozók azért emlékeznek rá, van akinek konkrétan fotografikus memóriája van, és úgy jegyzi meg, Lékó Péterről ezt mondják például, illetve van akinek egyszerűen csak olyan jó a memóriája, vagy akkora a rutinja, hogy ezeket meg tudja megfelelően jegyezni. De ebben sem én vagyok az igazán jó ékért. Ezt úgy zárójelben mondtuk el akkor. Itt vidéken mi, mondjuk itt Ajkán pontosan, vagy más vidéki városban, hogyan követhetjük majd az olimpiai eseményt? Milyen csatornákon juthat el hozzánk? Illetve mintha szó lett volna korábban ilyen sakk szurkolói zónák létrehozásáról. Igen, hát az sajnos nem tudtuk megoldani, hogy országszerte szurkolói zónáink legyenek, bár bármelyik egyesület gyakorlatilag önmaga is létrehozhat egyet, ha szeretne. Amit mi biztosítani tudunk, egyrészt online közvetítés broadcast formájában kettőféle is lesz. Az egyik az, ami minden világeseményen a honlapról elérhető, most már ez egy teljesen bevett szokás, hogy az összes táblát lehet követni élőben, tehát magukat a partikat. Igaz, egy olyan negyed óra késéssel valójában, hogy véletlenül se tudjon senki segíteni a játszó játékosoknak azzal, hogy kielemez állásokat. A másik pedig az audiovizuális közvetítés, ami angol és magyar nyelven is kommentára folyamatosan élőben elérhető. Tehát nagyjából úgy, mint itt is például? Pontosan úgy, mint itt. Elég profi körülmények között ugye lesz egy angol nyelvű nemzetközi kommentárunk is, és egy saját magyar szelekcióval a magyar táblákat külön kiemeljük, tehát erre külön oda fogunk figyelni. Illetve a szurkolói zóna azért mégiscsak lesz a helyszínen. Tehát az úgy néz ki, hogy a BOK-nak az A csarnokában lesz maga a rendezvény, a C csarnok pedig gyakorlatilag egy az egyben, sőt a B csarnok egy része is szurkolói zóna lesz standokkal, expóval, színpadi programokkal, kiállításokkal, folyamatos kivetítéssel, merchandisinggal, hogy haza lehessen vinni a sakkolimpia arculatát emlékbe, és még nagyon sok minden más élménnyel, illetve lelátóról lehet majd követni az eseményeket. Lehet, hogy nem minden táblán minden lépés lehet majd pontosan kivenni, de a hangulatát mindenképp érezni lehet. Úgyhogy én nagyon biztatok minden ajkait is arra, hogy ha szereti a sakkot, látogasson el legalább egy nap. Csak arra figyeljenek oda, hogy délután 3-kor kezdenek a fordulók, tehát reggelente még nem érdemes elkapkodni az érkezést. A versenykiírás szerint ezen a napon 11 fordulóra került sor, svájci rendszerben 2x15 perc játékidővel, ami 10 másodperc lépésenkénti bónusz játékidővel bővülhetett. A mérkőzéseket körkapcsolás szerűen ezúttal is az Almási Zoltán és Balogh Csaba páros kommentálták a sportcsarnok VIP szobájában berendezett riporter állásukból. A nap rendkívül izgalmasan alakult, főleg gázsók a szempontjából. Első helye ugyanis azon úszhatott volna el, hogy a válogatott társa csak megnyeri vagy elveszíti utolsó mérkőzését Erdős Viktor ellen. Mivel veszített, így gázsóka lett 2024 női rapid bajnoka. Először is gratulálok az első helyezéshez. Melyik a fő műfajot, ha megkérdezhetem? Tehát ugye van ezek a villámversenyek, a blitz, a rapid, meg van a standard. Melyiket szereted a legjobban? Igen, köszönöm szépen először is a gratulációt. Inkább a hosszú partikat kedvelem jobban. Igaz, a blitz és a rapid is nagyon izgalmas volt, viszont mégis a hosszú parti, ahol bele tudok mélyedni a partiba, azt élvezem a legjobban.
Most kipróbáltál esetleg új megnyitásokat, vagy a régieket színesítetted? Kipróbáltam újakat, régieket is játszottam, úgyhogy jó változatos volt, de minden esetre nagyon izgalmasak voltak a partik, és nagyon érdekesek, úgyhogy mindenképpen tanulok belőle. A vége az hajszálon múlott, ugye? Chang, ha esetleg nyer, akkor nem biztos, hogy most így beszélgetünk, te vagy az első. Igen, igen, kellett hozzá szerencse is természetesen, de nagyon örülök, hogy végül elsőként végeztem. Beszéltél már vele? Nem, nem beszéltem, de biztos vagyok benne, hogy beszélni fogunk. Ugye a Blitzen egyszer megvert, igen. Igen, és sakkolimpián is egy csapatban indultok, ugye? Igen, igen, nagyon jó csapattársa Chang, úgyhogy őróla csak jókat tudok mondani. Itt Ajkán már több embert megkérdeztem, de kiúróan jó a sakk élet, én úgy látom. Nem csak azért, mert több mint 300-an vesznek itt részt, de helyben is elég sok sakkozó, sőt, ifjú tehetség is van. Igen, igen, és szerintem nagyon nagy támogatás, hogy ezt a versenyt így minden évben megszervezik. Nagyon sok gyerek tud jönni, nagyon sok fiatal, és azért ilyen játékosokat látni, játszani, mint a Swidler, az Eljanov. Tehát ők kiemelkedően jó játékosok, és az mindig egy élvezet, mindig egy tanulás őket látni. És megfelelő háttér is van, ez úgy látom, hogy a sportváros is ezzel a helyszínnel támogatta, de máskor is az önkormányzat hozzájárul, gondolom, a fejlődésedhez, mert nemrégiben talán jól emlékszem, hogy Tapolcai voltál, vagy micsoda? Hát ez már elég régen volt, de igen, tehát engem már régóta támogat Alkaváros önkormányzata, ami egy óriási segítség számomra, és még elkezdett támogatni most a Veolia, Vollár Attila, és ennek is nagyon örülök. És hogyan képzeld a jövőt? Most a legközebbi jövőre gondolok, esetleg a 45. sakkolimpiára, hogy milyen eredményekre számítasz? Tudom, ez nem csak rajtad múlik. Igen, nagyon készülök az olimpiára, és szerintem az a fontos, hogy oda fókuszáljunk, mint csapat, és minél jobban próbáljunk megjátszani, mert nagyon erősek lesznek a csapatok, mi is oda tesszük majd magunkat, úgyhogy szerintem mindenkinek egy nagy tanulás lesz ez a sakkolimpia. Nem beszél a dicsőségre esetleg, amit sikerül begyűjteni. De itt helyben most hadd fényezem én egy kicsit magunkat, az Ajkai Szóval közösen van egy sakkiskolád. A sok minden tendőd mellett hogy jut idő még erre is, ennek a figyelmek kísérésére is? Nekem nagyon fontos a sakk népszerűsítése, ezért is vezetem azt a lapot, adom le a kétlépéses mattokat, vagy a feladványokat. Szerintem nagyon, nagyon fontos, hogy minél több ember, minél több gyerek megtanuljon sakkozni, ha még hobbiként is, de eszméletlen fejlesztő sporták, fejleszti a döntéshozatalt, a stressz helyzetet hogy kell kezelni, és a memóriát is fejleszti. Úgyhogy nagyon örülök neki, hogyha minél több gyerek elkezd sakkozni. Egy atlétikai verseny után nem kérdés, de egy sakkverseny kimeríti az embert? Hú, nagyon, nem is gondolják az emberek, hogy mennyire, de igen, tehát azért egy hosszabb sakkverseny után érdemes pihenni egy-két napot. Vagy. Azt jelenti, hogy nem is látsz sakktáblát? Azért ez túlzás, de, de mondjuk úgy, hogy egy napig csökkentett óraszámba edzeni, vagy egy-két órát sakkozni, csak igen. Köszönöm szépen, és még egyszer gratulálok. Köszönöm szépen. Vetétársa, akivel az olimpián egy csapatban fog játszani, szintén elégedett volt az eredménnyel. Jelentette bemelegítést mondjuk az olimpiára a mostani verseny, vagy mi célzott meg azzal, hogy részt vett a Csaba Árpád emlékversenyen? Győzni jött ide? Nem, köszönöm a kérdést, bár ugye tavaly ugye megnyertem a női rapid versenyt, és címvédőként azért lehetnek ilyen ambícióim, de nem. Most azért jöttem, hogy igazából egy jót játszak, és mert ugye ez is ugye nagyon, nagyon erős a mezőny. Ugye köszönhetően ugye a szervezőknek, hogy ugye nagyon sok külföldi sztárok, ugye, a sztárok is ugye jöttek, és ezért én is nagyon lelkesen jöttem, hogy... És lehet, hogy van, aki ön miatt jött ide, ne szépítsük. Tessék? Lehet, hogy van, aki ön miatt jött ide, ja. Éppen. Remélem, igen. Úgyhogy igen, összességében ugye egy nagyon jó verseny volt, és nagyon élveztem a játékot. Most csalódott? Nem, mert úgy érzem, hogy
Az első napon ugye a rapid versenyről beszélünk, ugye az első napon ugye annyira nem ment jól a játékom, viszont ma én úgy érzem, hogy nagyon jól ment, és mindent megtettem, amit lehetett. Kis szerencsén múlott, hogy nem sikerült megnyernem a versenyt, de így is nagyon örülök a harmadik helyezésnek. Eldőtt már, hogy hányadik táblán indul az olimpián? Még nem. Igen, a kapitány még titokban tartja, igen, de hát hamarosan kiderül szerintem. A férfiak bajnokságát ugyancsak ajkai versenyző Bánusz Tamás nyerte, aki 4 évvel ezelőtt már ugyancsak elhódította ezt a címet. Láttam itt a trolliával Swidlert, őt nyert tavaly. Nem tudom, hogy neked azért örömet jelent az, hogy most a legjobb magyar lettél nyilván. Természetesen nem számítottam rá, mert 4-ből 2-s félre kezdtem, viszont 8-ból 7-s félre hajráztam, úgyhogy hát meglepett, igen, volt egy-két szerencsés párosítás, de hát igen, nagyon örülök neki. Mennyit készül az ember egy ilyen verseny? Swidlert kérdezni, azt mondta, hogy egyáltalán nem szokott készülni, mindig készen van. Hát pont most volt egy válogatott edzőtáborunk, ugye a B csapatnak, egy 4 napos edzőtábor, úgyhogy készültünk azért, de nem vittük azért annyira túlzább, igen, Schnell és a rapid versenyekre annyira az ember nem szokott készülni. Hány éve sakkozol már? 6 éves korom óta, most vagyok 35, akkor 29. És milyen főbb trófeákat gyűjtöttél már be eddig? Mire vagy a legbüszkébb? Hát a legbüszkébb a 2 év ezelőtti olimpián elért 6 pluszomra, ahol a táblámon 4. legjobb performance jutottam a versenyen, majdnem kezdve 800-as performance csináltam. Nyertem meg ezt a versenyt egyébként 4 évvel ezelőtt, pont 4 éve, 2020-ban. Ennyit tudnék most így kiemelni hirtelen. És olimpián indulsz? Biztosan, persze? Igen, a 2-es csapatban. Sajnos nem sikerült az 1-es csapatba beküzdenem magam, de a 2-est fogom erősíteni. És milyen társakkal együtt, kik azok, akikkel egy csapatban leszel mondjuk? Tudsz merül? Most élő szerint fogom mondani, hogy nagyjából élő szerint Kozák Ádám, Pap Gábor, Antal Gergely és Prohászka Péterrel. És milyen eredményekre számítotok? Hát 23-as sorszámúak vagyunk, akár még szerintem top 10 is lehet, hogyha egy szerencsés párosítás, vagy nagyon kijön a lépés. Hát mindenképpen szeretnénk megütni a kiemelésünknek megfelelő helyezés, de hát egy reálisnak azt mondanám, hogy egy top 20 az jó lenne. És most így a verseny végén mekkora kő esett le a szívedről, hogy fogsz pihenni esetleg pár napig? Igen, 3 napon megyek nyaralni Spanyolországba, úgyhogy... Hiszel magad a sok temre? Nem. Ezt az interneten minden elérhető, ugye? Persze. Sok tálat manapság már az ember. Hosszú versenyekre szokott csak vinni. Végeredményben megállapíthatjuk, hogy Ajka a magyar sakkért biztos bázisa, feltörekvő tehetségekkel, kiváló mesterekkel, bővülő nemzetközi kapcsolatokkal és háttérrel. Talán nem csak a munkaalapú társadalomnak van jövője ebben az országban.